Sziasztok, Hodicskai Gergely vagyok, a Userim fejlesztési vezetője. Már több mint 8 éve csatlakoztam a céghez, és rengeteg szerepkörben dolgoztam már. Elején voltam fejlesztési vezető a webes területen, utána backend rendszerekkel foglalkoztam. Mostanában kódolni már nem kódolok, általában high-level szinten foglalkozom a cég technológiai irányaival, céges kultúra témakörével, plusz sokat agyalok azon, hogy hogyan tudnánk folyamatosan fejlődni abban, hogy amilyen módon dolgozunk. Gyakori kérdéskör a céges életben a visszajelzés szerepe, mennyire fontos ez, miért kell ezzel foglalkozzunk, és ez különösen a tech cégeknél szerintem elég kritikus tud lenni, mert nagyon sok menedzser, vezető, bérnöki vonalról jön, és általában mi ebben nem vagyunk a legprofibbak by default. Ezért érdemes ebben a témakörben képezni magunkat, és megtanulni, hogy ennek milyen fortéjai vannak, hogyan érdemes csinálni. Hát a feedbackadásnál fontos, hogy lehetőleg gyors és közvetlen legyen, ne várjunk vele sok időt. Általában törekedjünk arra, hogy ne használjunk olyan szavakat, hogy ezt ne csináld, nem kéne, sokkal inkább egy asszertív nyelvezetet használjunk, ahol mi megmutatjuk, hogy mi az, amit esetleg mi várnánk az adott kollégától, és bízunk abba, hogy ő képes lesz ezt a helyén kezelni. Szintén fontos lehet, hogy gyűjtsünk be minden információt, mielőtt feedbacket adunk. Például lehet egy olyan szituáció, hogy valaki gyakran késik, de lehet, hogy valamilyen családi probléma van mögötte, és már egyből nekiessünk, hogy nem igaz, hogy nem értél be. Egyéb formája visszajelzéseknek lehetnek a rendszeres one-on-one-ok. Szintén minden menedzsernek egy kötelező feladata kéne legyen, 1-2 hetente üljön le. Ez olyan szempontból is fontos, hogy egy jó bizalmi kapcsolatot tudjunk építeni a kollégánkkal. Fontos, hogy ez általában róla szóljon, személyes legyen, érezze azt, hogy ezt az időt tényleg rászánjuk, közben nem a leveleinket nézegetjük, vagy a telefonunkat nézegetjük. Én szoktam egy olyan formát is használni például, hogy egész csapatokkal van havonta, vagy 1-2 havonta egy one-on-one. Ez is egy nagyon jó eszköz arra, hogy sokkal jobban érzékeljük, hogy mi történik a cégben, egy bizalmi légkört alakítsunk ki. Például nálunk az néha nehezen szokott történni, hogyha mondjuk egy céges kérdés kimegy egy levlistára, arra vannak sokan, akik nem reagálnak, mert azt már nem érzik olyan intimnek azt a környezetet, hogy az egész cég előtt mondjuk megmutassák magukat. De a saját csapatukon belül viszont tök jó gondolatokat, értékes visszajelzéseket tudnak adni. Egy menedzser szempontjából az is nagyon fontos, hogyha ő kap visszajelzést, azt is tudja kezelni. Ezzel is elég gyakran szokott probléma lenni. A visszajelzésnek egy következő szintje lehet az, amikor már nem konkrét dolgokat mondunk, vagy konkrét visszajelzéseket adunk, hanem sokkal inkább egyfajta kócsolási folyamatba próbáljuk a másikat bevonni, mentoráljuk, és hagyjuk, hogy saját maga találja meg a megoldásokat. Ez általában nem feltétlenül könnyű, megint csak mérnököknél, mert mi nagyon könnyen szeretjük megmondani a tutit, hogy ezt kell csinálni, és nekem személyesen az egy nagyon nehéz feladat volt, mondjuk ilyen beszélgetésekből az egómat kivegyem, és képes legyek átállni egy olyan üzemmódra, hogy hagyjam, hogy a többiek találják meg a megoldásokat, én pedig próbáljak nekik támogatást nyújtani. Visszajelzés során talán a leggyakoribb probléma az lehet, hogyha túl gyorsan vágunk bele, vagy nagyon negatív dologgal kezdjük, akkor nagyon könnyen kialakulhat a másikba az, hogy igazából egy kicsit blokkol, bezár, és már nem is képes befogadni ezt az információt, amit mi szeretnénk átadni. Ezért nagyon fontos, hogy ilyen helyzetekben tényleg egy nagyon jó hangulatot alakítsunk ki. Ne arról szól ez a dolog, hogy valakit megpróbálunk hibáztatni, hanem tényleg érezze azt, hogy ez a feedback ez most arról szól, hogy őt segíteni szeretnénk. A motiváció kapcsán említettük, hogy abból a szempontból is, hogy valaki folyamatosan tudjon fejlődni, nagyon fontos a feedback, a pozitív feedback. Itt fontos arra figyelnünk, hogy ne csak azt mondjunk, hogy jó munka, tök jó voltál, hanem pontosan mondjuk meg, hogy mi az, ami ott tetszett, mi az, amit jól csinált, mi az, amit esetleg nem jól csinált, és ezek mentén a konkrét feedbackek kapcsán tud valaki fejlődni, és tudja érezni, hogy mi az, amiben érdemes több energiát töltenie, mi az, ahol viszont érdemes nem figyelnie, mármint hogy kevesebbet csinálnia.
Visszajelzések kapcsán az egyik könyv, amit tudnék ajánlani, az a Behind Closed Door című könyv, ami nem csak a visszajelzésekről szól, hanem általánosabban egy nagyon jó induló könyv kezdő csapatvezetőknek, vezetőknek, menedzsereknek, illetve, ahogy említettük, a pozitív visszajelzések is nagyon fontosak, és általában legalábbis én nagyon könnyen el tudok erről feledkezni. Ez egy módszer, amire szoktam figyelni. Mondjuk nap végén átgondolom, hogy aznap ki az, aki nekem, ki az a pár 2-3-4 ember, aki nagyon sokat segített, és mondjuk nekik írok egy visszajelzést, akár Slacken, e-mailbe, vagy szóba.